Egerszalókon vagyunk, a volt általános iskola épületében. Ez ad most helyt a Green Zero Virtual Reality Centernek. Virtuális valóságfejlesztés zajlik itt, tehát 3D-s animációk, 3D-s videófelvételek, egyéb 3D-vel kapcsolatos kutatásfejlesztés zajlik. Úgy kezdődik az egész folyamat, ugye, hogy kapunk egy ilyen rajzot a úgynevezett konceptrajzolótól. Ez abban az esetben néz ki ez a folyamat így, hogyha nem a saját produkciónkon dolgozunk, hanem úgymond megrendelésre dolgozunk valakinek. Egy viszonylag egyszerű modellt készítünk a figuráról, ez egy úgynevezett T-pózban áll, és akkor erre szépen lassanként épülnek rá azok a részletek, amelyek megmutatják a későbbi figurán karakterét. Ezzel a tollal így interaktívan lehet rajzolni, mintha az ember gyurmázna, úgy vihet föl rá részleteket. Gyakorlatilag majdnem olyan, mint egy gyurmázás. Ez az egész dolog egy nagy kísérlet volt, egy kicsit gyermeteg elképzelés, miszerint lehet animációs filmet csinálni, és akkor hurrá, csináljuk, beindul az egész, és bejutunk Hollywoodba, és majd akkor keresni fogják a filmjeinket. Viszont bebizonyosodott, hogy nem működik, tehát gyakorlatilag egy anyagi csőd lett a vége. Tehát át kellett gondolni sok mindent, és ekkor jött vagy kínálkozott a lehetőség, hogy ide Egerszalókra jöjjünk a volt általános iskola épületét hasznosítandó. És hát ez bejött, jó döntésnek bizonyult. Itt egy új struktúrával kezdtünk, tehát nem egy nagy cégben gondolkodtunk, amelynek sok alkalmazottja van, hanem egy központi cég köré szerveződő alvállalkozói struktúra, közkeletű nevén cégklaszter formát választottuk, akkor elkezdjük kifesteni. És akkor szépen kapja a különböző rétegekbe, akár csak a Photoshopba, csak itt ugye 3 dimenzióba. Ez a karakterünk, ez egy mocsári lény, úgyhogy saros a lába. Óriási szerencsénk egyébként, hogy közben azért kezünk alá dolgozott úgymond a technológia, exponenciálisan felgyorsult a szélessávú internet, valahogy hirtelen hagyománya teremtődött a ilyen jellegű nemzetközi kooperációknak, ami gyakorlatilag az interneten bonyolódik. Tehát minden úgy alakult, hogy mi ki tudtunk mászni úgymond a szarból, már nem kellenek azok a hagyományos, tradicionális, személyes kapcsolati hálózatok, ahhoz, hogy az ember így ezen a vonalon tudjon ténykedni. Ez a figura, ez kap egy csontvázat. Ezt a csontvázat már az ember tudja manipulálni. A jelenetben ez így néz ki. Itt éppen csúszkál a sárba a fickó, mert fejbe vágta egy golflabda. Ez már a jelenetben valahol így néz ki. Ez a krokodil sárban tocsog. Csak nyilván ez editálva van ugyanúgy, mint bármilyen más videóanyag, és utána szépen effektezve, 3D-sítve, hát itt még egy csomó trükk vár rá, mire eljut a végső fázisban. Amit mondjuk én személy szerint végzek, az a 3D animáció része, és amit az öcsém végez, az meg a háttereknek a kialakítása, a hátterek, a szükséges díszletek, hozzávalók, stb. Az előkészítése. Ha ezt most jobban megfigyeljük, akkor itt kicsit a sárról látni, hogy olyan bizonytalanul csillog, és mi úgy hívjuk, hogy zizeg és ficereged a dolog. Ez a sárnak a fénytörése miatt van, túl nagy a fénytörése. Ez most konkrétan olyan fénytöréssel rendelkezik alapbeállításban, mint mondjuk egy tükör. Minden egyes stádiumban megnézzük az adott hibákat, hogy mi lehet. Tehát ez már most a végső stádiumban, mint ahogy látjátok, ez már majdnem produkciós minőség. Itt annyi van, hogy azért rengeteg olyan dolog van, amit mi úgymond így képkockáról képkockára nézzünk végig, amit a néző sose fog, de ez a legjobb, mert akkor minden hibát ki tudunk szűrni. 2007 végére készítettük el az Egon és Dönci című filmet, amely ugye elég nagy forgalmazási sikert hozott. Talán aki már látott Motion Capture Studiót, az meglepődik, mert biztos nem ilyet látott eddig. Ilyet azért nem láthatott, mert ugye ilyen nincsen. A saját fejlesztésű az egész. Mi nem nagyon akartunk ilyen óriási költségeket, hanem inkább azt akartuk, hogy nagyon hatékonyan tudjuk elkölteni a rendelkezésünkre álló forrásokat. Ezért voltunk kénytelenek kitalálni egy csomó mindent, és inkább legyártatni a saját szakállunkra, mert lényegesen olcsóbban megússzuk. Ő egy saját fejlesztésű 3D-s kamera rig, utolsó
porcikájáig általunk lett fejlesztve. Ez is megint klasszikus esete annak, hogy hát akkor, ha nincsen, akkor csinálj. Erre szoktam mondani, hogy mi nem tudunk fényképezőgépet gyártani, meg nem tudunk projektorokat gyártani. Mi új kontextusba tudjuk helyezni ezeket a technológiákat úgy, hogy legyártjuk a kiegészítő elemeket, amiket viszont nem lehet kapni. Párhuzamosan megy egy jó pár dolog. Hát most éppen rakom, már a zajokat megcsináltam, ami ehhez tartozik. Ez egy olyan jelenet, hogy zajokból áll össze egy ritmikus, zeneszerű valami. Itt ez a jelenet van. Itt egy helyszínváltás, és itt kezdődik ez a rész, aminek most a hangjait csinálgatom. Ez nem annyira bonyolult, mert hogy nincs igazából szinkronizálva semmi. Amikor szinkron van, mondjuk két szereplő mozog, akkor rengeteg. Tehát akkor 80-100 is megvan. Akkor lépéseket, a test mozgásait, a ruhának a surlódását, mindent külön sávon meg kell csinálni. Itt van a felvétel. Most éppen, amit legutóbb csináltam, azért vannak itt egy krokodilnak a golfütői, ahogy a táskában ütődnek egymáshoz. Ez nagyjából ennyi. Tehát van a dinósban egy madaras rész. Annak idején elég sokat jártunk kocsmázni, mondjuk ez még mindig így van. Na és akkor nagyon divatba jött körülöttünk az, hogy ez legyen mindenképpen a madarak hangja, és mindenkinek be kellett menni ezt a felkiabálni. Nem is tudom mennyit, vagy 30-at biztos összegyűjtöttem, különböző hákat, és akkor ebből raktam össze. Modern világban élünk, teljesen mindegy, hogy az ember Egerszalókon van, vagy Amsterdamban, azt gondolom, mindegy, hogy a világ mely részén vagy, hogyha magas színvonalon tudsz dolgozni, és megfelelően széles az internet kapcsolat.